Kényelmesen helyezkedj el, és huny be kérlek a szemed. Kezdj el mélyen, lassan lélegezni. Belégzés, töltődés, majd kilégzés, ellazulás. Képzeld el magad, amint reggel felkelsz. Friss vagy és energikus. Tested könnyű, hajlékony, tele van életenergiával. Érzed a mozgás örömét, ahogy nyújtózkodsz, ahogy a tested felébred és kész a nap kihívásaira. Képzeld el, hogy egy szabadban végzett jóga gyakorlat közben, vagy egy energikus sétán a természetben. Nézd meg magad kívülről. Hogy jársz? Hogy nézel ki? Hogy lépkedsz? Figyeld meg, ahogy minden lélegzetvétellel egyre frissebb energiát hozol be. Tested, izmok élettel telnek meg, erősödnek, formálódnak. Érzed, hogy minden mozdulatot támogatja az egészséges testedet. Az erős és energikus nő megteremtését. Minden mozgás egy lépés a célod felé, és minden lépés magabiztosságot ad neked. Most képzeld el, hogy egy tányérhoz leülsz, ami tele van színes, friss táplálóételekkel, zöldségek, gyümölcsök, tiszta fehérjék, természetes zsírok, és tele csupa finomsággal. Látod, hogy ezek az ételek energiát adnak, feltöltenek és támogatják az alakformálásodat, az egészségedet. Minden egyes falatnál érzed, hogy tested hálás, tiszta és könnyű lesz. A táplálékot gyógyít és erősít egyszerre. Most ismételd magadban. Testem erős és egészséges. Minden nap választásaim támogatnak a céljaim felé. Minden nap a választásaim támogatnak a céljaim felé. Szeretem magam, és megérdemlem, hogy jól érezzem magam a bőrömben. És most engedd meg magadnak, hogy ez a pozitív energia, ez a szeretet áramoljon át rajtad. Tudd, hogy a változás benned kezdődik, és minden nap egy új lehetőség, hogy egyre jobb legyél. Most mélyen lélegezz. Töltsd meg magad új energiával, és amikor készen állsz, nyisd ki a szemed.